Ötletes és egyben nagyon kedves karácsonyi ajándékötletek, melyek összehoznak szeretteiddel. Az első a nagyon frappáns névre hallgató, még egy kis beiglit karácsonyi beszélgetős kártyajáték, mellyel, ahogy Platón is mondaná, többet megtudhatsz másokról egy óra játékkal, mint egy év beszélgetés alatt. A vastag kártyapakli különböző az ünneppel kapcsolatos kérdéseket tartalmaz. A karácsonyi eszem-iszom utáni ejtőzésekre tökéletes családdal, baráttal, de akár egy karácsonyi céges bulira is el tudom képzelni. Szuper beszélgetésekre hívja a teljes társaságot. A másik termék egy adventi kalendárium. A legkedvesebb, amivel valaha találkoztam, ez egy puszi kalendárium. Tökéletes ajándék az adventre gyermekeidnek, vagy akár a párotoknak. Van itt kedves nyuszi puszi, amit a fül mögé adunk, akad itt pajzán farkas puszi, cuki dino puszi, és klasszikus eszkimó puszi is. Szerintem mindkettő szuper ajándékötlet. A leírásba leteszem nektek az elérhetőségüket.